Üdvözlök mindenkit! Ma a focinak a fejlődését fogjuk nektek bemutatni, ugyanis évről évre durul ez a sport. Nézzük csak meg, milyen volt régen a foci, amikor még az volt a cél, hogy a labda bekerüljön a kapuba. Na és most nézzük meg a mai játékszabályokat. Hát igen, az idők megváltoznak. De persze léteznek azért barátságos meccsek is. Hoppá, ez egy másik videó. Na mindegy. Azonban hasonló esetek történtek mostanában is, úgyhogy ezeket bemutatjuk nektek most. Ez a 2006-os világbajnokságon történt, amikor a videón látható kopasz fickó, vagy Zidane mérgében lefejeli a ellenfelek táborából való játékost. Mi nekünk itt egy romantikus szappanopera játszódik le, és egy kis átdolgozással meg is mutatnánk nektek. Szeretlek. Eresszel. Te ribanc! Mit mondtál? Én buzi vagyok. Itt egy zsebtapasz a fejedre. És most, hölgyeim és nem hölgyek, bemutatjuk önöknek azt a focistát, aki a legtöbbet edzett az egyik meccsére. És ennek persze meg is lett az eredménye. Köszönjük a figyelmet! Sziasztok!